vitorla különböző pontjaira fölhelyezendő erősítőket szeretném kiszabni, hogy ezek már csak elővehetőek lehessenek akkor, amikor sor kerül a beépítésükre. Az első darabok, amiket elkészítek, azokat öntapadós dakronszövetből használom. A dakron egyfajta műszál, a polietilén tereftalát, vagyis a PET palackhoz is használt anyagnak valamilyen fajta módosulatából készült szálak, amik nagyon egyenes szálú szövetté vannak elkészítve, és azt hiszem, hogy valamilyen bevonattal is ellátva. Ilyen szövetet több helyen is használunk sárkányépítéshez, és ez az öntapadós változata, ez pedig erősítők készítésénél nagyon praktikus, bár elég borzalmas dolgozni vele, mert az a tapasztalatom, hogy ezen keresztül varni az, ami a legjobban összetudmozza a varrógépnek a tűjét. Ezt az anyagot egyébként alapvetően vitorla készítéshez és karbantartáshoz gyártják, és főleg ahhoz szokták használni. Az öntapadós sötét színű dakron, már különböző színekben létezik. Ezt leginkább arra használják, hogy a hajóknak a vitorlájára számot vagy egyéb jelzést vágjanak ki belőle, és aztán applikálják rá a vitorlára. Ebből az öntapadós dakronból fogom én elkészíteni a leendő sárkány középkeresztjénél a vitorla kivágása köré kerülő erősítés, amihez egy sablont már elkészítettem a sablonok között, tehát először is csak annyi dolgom lesz, hogy ezt a sablont, ezt átvigyem az öntapadós dakronra, és kivágjam belőle a formát. Nem tudom még, hogy mi lesz a legjobb módszer erre, de a sötét anyaghoz kipróbálok egy ilyen halvány, ezüst-szürke textiljelölő ceruzát, és bízom benne, hogy ezzel jó, látható jelölés lehet rá tenni, és aztán majd ennek a mentén fogok tudni vonalzóval, fémvonalzóval vágni, fémvonalzó mentén snitzerrel vágni. A belső, a negatív részét, amit majd ki fog kellene vágni ebből az erősítő darabból, azt úgy tervezem, hogy egyelőre nem vágom ki, hanem majd csak, hogyha föl lesz ragasztva ez a darab a vitorlára, akkor a vitorlával és annak a hosszanti erősítő rétegével együtt fogom kivágni, valószínűleg melegvágással majd. Lehet, hogy majd még meggondolom magamat, és aztán mégis máshogy készítem el a dolgot. A jelölés az nagyon szépen látható. Van egy olyan érzésem, hogy ebben az életben a legjobb lesz nem is snitzerrel, hanem ollóval dolgozni. Lássuk tehát, hogy miből élünk. Hogy lehet szépen ollóval vágni. Ez lesz tehát az első erősítő darab a középkeresztnél a vitorla áttörésére. Még egy erősítést ebből a dakronanyagból akarok elkészíteni. Ez egy egyszerű kis dörzsölésvédő fold arra a részére, a vitorla hasoldali részén, a sárkánynak a hasoldala felüli vitorlán, ahol a felső terpesztő keresztezi a gerincet. Itt rögzítés nincsen, tehát áttörni nem kell a vitorlát, de szoktak, és a terv szerint ennek a sárkánynak a vitorlájára kell egy erősítő folt, ami azt hivatott akadályozni, hogy a vitorlát óvja a egymással találkozó rudaknak az dörzsölésétől. Ez egy egyszerű 2x4 cm-es darabka lesz ebből a bizonyos öntapadós dakronból. Sablon nincsen hozzá, hanem egyszerűen csak felrajzolom a anyagra és kivágom.
darabocskán, ezen a darabon, ahonnan már ezt-azt kivágtam, van egy szép egyenes szél, nem kell újra vágni, nem kell veszteséggel dolgozni, és egyébként sem kell valami hüde, szépségesnek és pontosnak lennie ennek a darabnak, hiszen pusztán csak annyit szolgál, hogy védje azt a egy pontot, ahol a rudak egymást keresztelik. Igazából lehet, hogy nem is lenne olyan muszáj felrajzolni, hanem használhatnám egyszerűen a dakron hátoldalára már ahogy is elkészített hozzávetőleges centiméterjelölés. Igen, ehhez elég lesz annyi, hogy itt bejelöltem a 4 centit, mert az nem látszik a hátoldalra készített jelöléseknél. És itt viszont a 2 centiméteres vonal mentén tudom szépen megejteni a bevágást. Szerintem a csücskeit egy picit levágom, ez ugyan nincsen így rajta a tervben, de talán majd hosszú távon segít abban, hogy ne kezdjen el lehámolni a csücsköktől fogva ez az erősítő darabka a vitorláról. Ez lesz tehát a második darabka, amit erősítésre használunk föl. A sárkányos fórumon azt a tanácsot kaptam, hogy öntapadós dakront használjak még egyéb részekre is, jelesül leginkább arra a pontjára a vitorlának, ahol a stand-offok fognak csatlakozni hozzá, de ezt különböző emberek különféle anyagokból szokták megvalósítani, és lehet, hogy most éppen a profiknak egy jelentősebb része a dakront használja hozzá, de biztos, hogy nem járok nagyon rosszul, hogyha egy másik széles körben használt anyagot választok, ami ugyan nem lesz öntapadós, tehát nekem kell majd gondoskodnom róla, hogy a vitorlára ne csak varva, hanem ragasztva legyen. Viszont abban bízom, hogy ennek a jó kis kétoldalas ragasztószalagnak a segítségével sokkal jobban fogok tudni majd varni, és nem kell ennek a borzalmas ragasztóján keresztül a feltétlenül szükségesnél többet varnom. Azon kívül pedig nem is akarok fekete erősítéseket ezekre a pontokra. Ez az erősítés egy durva high-tech anyagból fog készülni. Ez alapvetően egy kétrétegű mylar fólia. A mylar ugyanennek a polietilen tereptalátnak egy másik módosulata, ebből készített átlátszó fóliaanyag. Nagyon sokszor találkozunk vele különféle csomagoló anyagokban. Ennek a különlegessége az az, hogy keresztül ezen az átlátszó és viszonylag szakadásra hajlamos mylar fólián erősítő szálak vannak átszőve, hosszirányban fekete, azt hiszem, hogy üvegszálak, de lehet, hogy valamilyen szénszálak, és az is lehet, hogy valamilyen polietilén szálak, nem tudok. És az átlós rombusz irányban ezek a sárgásak, ezek pedig aramid, vagyis lényegében kevlar szálak, amik azt hivatottak így együttesen megakadályozni, hogy minden irányból jól legyen védve nyúlás és szakadás ellen a fólia, illetve hogyha bárhol átszakad vagy átlyukad, akkor tovább szakadás ellen legyen védve. Amennyire sikerült megtalálnom a specifikációkat, ennek a anyagnak a súlya négyzetméterenként 170 g, ami ugyanannyi, mint a megint csak nem teljesen megbízható specifikáció szerint az előbb használt öntapadós dakronfóliáé, tehát ezért is bízom benne, hogy még amikor azt mondják nekem a tanácsadók, hogy a stand-off erősítőket jobb lenne öntapadós dakronból csinálni, de hogyha nem túl könnyű és gyenge, és rendesen föl van ragasztva az erősített mylar fólia, akkor az is jó lesz, de bízom benne, hogy ez tényleg megfelelő lesz. A vitorlának a stand-off tartók helyére rakandó erősítőjéhez szintén készült sablon. Ennek több íves oldala és ívesen elkészített sarkai vannak, tehát azt is ki kell találnunk, hogy ez hogyan lesz akkor most tulajdonképpen rá ügyeskedve a sablon a formára, meg hogy pontosan hogyan is helyezzem el rajta úgy, hogy a lehető
legjobban védve legyen beszakadás ellen. Kétféle stratégiát tudok elképzelni arra, hogy ezt hogy lesz jó csinálni. Az egyik az, hogy a sablont, azt egy kis darab ragasztószalaggal fölragasztom a fóliára, az anyagra, és aztán majd a ragasztószalagon is, meg a ragasztószalagon keresztül is majd a sablon mentén megpróbálom snitzerrel körbevágni. Azt hiszem, hogy egyelőre először ezt a módszert fogunk kipróbálni, és hogyha ez nem különösebben válik be, akkor pedig marad az, hogy a sablont körberajzolom alkoholos filccel, és utána a sablont levéve vágok majd snitzerrel, vonalzót használva a körberajzolás mentén. Lássuk először is, hogy egy vágással a snitzer átvitte ezeket az erősítő szálakat, átvitte őket, igen. Hogy először itt a vonalzó segítségét kihasználva elvágom az egyenesebb éleket. Inkább csak az, hogy egy egyenesebb élet. Mert hogyha többet is elvágok, akkor már levágom a ragasztószalagot. Jó, itt van tehát egy darab erősítőfolt, és akkor ennek a tükörszimmetrikus párjára is szükségem lesz még. Ez tehát a második standoff régióra való erősítő a vitorlára. Szintén szálerősítésű mylar fóliát, de sokkal könnyebbet, négyzetméterenként 50-valahány grammosat fogok használni a sárkány vitorlájának a gerincmenti hosszanti erősítésére. Ebben vékonyabb a fólia, és csak ezek a fehér színű, valószínűleg poliészterből készült erősítő szálak vannak benne, rombuszban, X-ply, úgynevezett X-ply mintában bele applikálva, belaminálva a két réteg fólia közé. A gerincnél hasonló erősítést látok az én más valaki által épített diszkép sárkányomon. Ő mellesleg a standoffokhoz is szemre ugyanezt, vagy ezért ehhez nagyon hasonló fóliát használt,
én oda az iménti erősebbet választottam inkább. Ehhez az erősítéshez egy 2,5 cm széles és 89 cm hosszú darabra lesz szükségem. A biztonság kedvéért szerintem teljes nyugalommal vághatok egy 90 centiset, és majd ha ott tartok, hogy ez fölkerül a vitorlára, akkor még utólag egyszerűen le lehet vágni a fölösleget, ami jobb, mint hogyha kiderül, hogy 5 mm-rel hosszabb darab lett volna jó, és emiatt ki kell dobni azt a csíkot, amit már levágtam. Ennek a darabnak sem szükséges hajszál precíznek és lézeresen egyenesnek lennie. Az egyik szélének meg fog felelni az a vonal, ami az anyagomnak az eddigi eleje. Ezt, ha minden igaz, akkor már a boltban itt vágták le nekem, tehát eredetileg ez volt, amikor még végben volt tárolva a fólia, amikor még nagy tekercsekben volt tárolva, akkor ez volt a föltekerés iránya, és abból már ezt a darabot vágták le nekem, de eléggé szép, egyenesen van levágva. Akkor itt bejelölöm az alkoholos félccel, hogy hol van a merőleges. Ez tulajdonképpen akkor egy pár milliméterrel még több is a 90 centinél. Itt van a 2,5 centi a szélétől. Itt van a 2,5 centi a másik szélétől. Ez lesz tehát az erősítő a gerinc mellett. Ez is egy pici részben talán segíti majd azt, hogy ne nyúljon nagyon ki a vitorla középvonala, de főleg arra szolgál, hogy a gerinc rúdtól védje a vitorlát kidörzsölődés ellen. A következő erősítéseket, azokat egy nagyon súlyos anyagból fogom elkészíteni. Ez lényegében kamionponyva és egyéb nagy igénybevételnek kitett ponyvák céljára használják, illetve hátizsák, motoros táska és hasonló dolgok is készülnek belőle. A nemzetközi irodalomban leginkább Bisonil vagy Bisonil néven szokott futni ez az anyag. Itt Németországban egyszerűen kamionponyvának szokták nevezni. Ez is egy laminát, egy nem tudom milyen műanyag lapok közé egy, azt hiszem, hogy poliészterből készült sűrű szövet van belaminálva. Nagyon nyúlásmentes és nagyon szakadásálló, a súlya pedig 670 g/négyzetméter. A szín sémához, amit elképzelek ennek a sárkánynak, ahhoz az orr erősítésére a sárga kamionponyvából fogok egy darabot kivágni, és a másik rész, ahol ilyen ponyvára van szükségem, az pedig a gerinc végén egy kis csík,
aminek majd a két oldalára tépőzár két oldalát fogom fölvarni, és ezzel lesz majd bezárható, illetve kifeszíthető a gerinc a vitorla belsejében. Mind a két helyre, tehát az orra is és a gerinc végre is nagyon sok sárkányon sima hevederanyagot találunk. Úgy tűnik, hogy legalábbis pillanatnyilag és errefelé a komolyabb sárkánykészítők ezeket az anyagokat, ezt a kamionponyva anyagot preferálják a hevederhez képest, tehát én is ezt próbálom most használni. A 10x10-es darabot a sárga ponyvából, azt meglehetősen egyszerű lesz kivágni, ebből is majd még le fognak jönni további részek, amikor be lesz helyezve az orrvédő, orrerősítő darab a sárkány elejébe. Minden esetre úgy nézem, hogy az eredeti éle az meglehetősen egyenes, hogyha nem is abszolút tökéletes. És azért jó lenne a derékszöget is tesztelni. A derékszögekkel mindig gondban vagyok, de bízom benne, hogy ezeknek a faros lemezeknek, amiket műhelyben vágattam le megfelelő méretre, ezeknek kellően derékszögű a szélük. Hát igen, azért, hogyha itt nézem, akkor a derékszög az egész jó, de az egyenestől nagyon eltér már ez a forma. Tehát jobb lesz akkor mégiscsak, hogyha egy icipicit több veszteséggel dolgozom, hogy az életben ennyi kamionponyvát elhasználnék, és akkor hozok egy rendes derékszögű vonalzót, és azt használva rajzolom be, és aztán vágom ki a 10x10-es darabot az orrerősítéshez. Ebből a darabból lesz tehát majd az orr erősítés, és ami pedig a gerinc végre készítendő zárószalagot illeti, azt inkább a fekete ponyvából készítem. Egyébként mások által kisiparban gyártott sárkányokon eddig én még csak fekete kamionponyvát láttam, nem mintha olyan borzasztóan sok kisipari sárkányt láttam volna, de mivel kaptam színes verziót is belőle, úgy gondoltam, hogy az én intenzíven színes színsémámhoz ez jobb lesz. De mivel a középső panelek, amikhez ez a gerincvégi szalag illeszkedni fog, ezek sötétkékek, ott nem szeretném, hogy a sárgából egy darab az bele nyúljon a vitorlába ezzel a szalaggal. Itt egy 2,5x15 centis darabra lesz tehát szükségem. Sajnos ez a jó kis acélvonalzó, ez egy picivel szélesebb 2,5 centinél, úgyhogy nem tudom csak úgy egyszerűen magát a vonalzót felhasználni arra, hogy lemérjem vele a leendő csíknak a szélességét. Viszont legalább azt látom, hogy itt a vágás az szép, egyenes és derékszögű ennek az anyagdarabnak a szélein. Erre nem igazán tudok rajzolni, legfeljebb egy fehér színű kültéri markerrel tudnék jelöléseket tenni rá, de nem akarom ennyire bonyolítani, hanem itt akkor inkább már eleve pici bevágás lesz a méréskori bejelölés. Így.
semmi akadály nincsen annak, hogy végigvágjak egy ilyen csíkot belőle, tehát tulajdonképpen az alátétre is tehetek egy kis jelölést. És akkor egyszerűen ezt a teljes 2,5 cm széles csíkot fogom levágni a hosszú vonalzó mentén. Itt van tehát a 2,5 cm széles csíkom, és ebből van akkor szükségem egy 15 cm-es darabra. A végeit azokat nem kell valami extrém precizitással vágni, de azért, ha már itt vannak előkészítve a pontos szerszámok, akkor megadjuk a módját. Ezzel elkészültek a vitorla különböző részeire szánt erősítő és védő rátétek. Lévén, hogy az első saját készítésű kétzsinóros sárkányomról van szó, igyekeztem nagyon komolyan venni magamat, és mindent mértem és vonalzó mentén vágtam. Mégis a mai munka tanulsága az, hogy ezeknél a daraboknál 1-2 mm pontatlanság nyugodtan belefér, és célra vezetőbb a hosszú egyenes vonalaktól eltekintve szabad kézzel vágni. Hátra van még a belépőjelek és a kilépőjel szegéséhez való rátétek előkészítése, ez azonban már legközelebbre marad. Addig is ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.